végre eljött a várva várt nap, elindulunk meghódítani a világ legmagasabb közúton elérhető pontját, egyben teljesíthetjük indiai utazásunk legfontosabb célját. Irány az 5359 méteren fekvő Khardungla. A hegytetőn eltölteni javasolt 20-30 perc után a másik oldalon lecsorgunk a Nubra folyó völgyébe, hogy megaludjunk egy éjszakát Diszkitben. Khardungla. Khardung hágó, ugyanis a lát tibeti nyelven hágót jelent. Ez egy hegyi átjáró India Ladakh régiójában, és legkörzetét köti össze a Siok és Nubra folyók völgyével. A hágót 1976-ban építették, és 1988-ban nyitották meg a nyilvános közlekedés számára. A Khardungla hivatalos magassága 5359 méter, de sok helyen, például magán a hegytetőn egy-két táblán, valamint Lech szuvenir árusanyag portékáin, pólóin is helytelenül 5602 méteresnek jelölik. Számtalan földrajzi, térképészeti és GPS méréssel bizonyítottan 5359 méteren fekszik. Történelmileg is fontos átkelő volt, Lech régiót kötötte össze a kínai Kashgarral, évente 10 000 ló és teve haladt át ezen a karaván útvonalon. A második világháborúban hadianyagot is megpróbáltak átjuttatni Kínába, kevés sikerrel. Na hát gyerekek, közeledünk a világ legmagasabb pontjára, a Khardunglához. Mármint a világon legmagasabban motorozható ponthoz, a Khardunglához. Tejfehér ködbe és szakadó hóba jöttünk. Most itt fölfelé már kezd kitisztulni. A hágóra való feljutáshoz speciális engedély szükséges, melyet légben lehet beszerezni. Ára irodánként változó, nekünk fejenként 600 rupiért, azaz 2400 forintért sikerült hozzájutnunk. Bizonytalan volt a feljutás, ugyanis a béreltek közül kizárólag JK, azaz Jammu és Kasmír rendszámú járművek mehetnek fel. Mi a csillagokat is lehazudva bizonygattuk, hogy a Delhi rendszámú motorjaink nem béreltek, hanem megvásároltuk azokat. Na most vagy elhitték, vagy megunták a velünk való vitát. Ebben a magasságban gyakori, hogy jelentkezik a magashegyi betegség, mely légszomban, fejfájásban, szédülésben, hányásban, rosszabbik esetben ájulásban nyilvánulhat meg. Mi erre felkészültünk, a Spiti völgye óta naponta szedtük a Diamox tablettát, valamint 10 nap alatt folyamatosan haladtunk felfelé. Az enyhe légszomjon kívül semmit nem éreztünk. Na hát srácok, elértem. Itt vagyok a földön elérhető legmagasabb, közúton elérhető legmagasabb ponton, Khardunglánál. Itt a kis mocika, megjött közben Ispán is, és ez a legmagasabb pont. Majd ide berakom a fényképet, ami készült. Megmondom őszintén, elővettem az indián énemet, és odapofátlankodtam mindenki elé, és lefotóztattam magam. Mert itt Indiában nem ismerik a sorokat, nincs előzékenység, semmi. Itt élet-halál harc van, úgyhogy én ma kihasználtam, oda mentem és lefotóztam magam. És megvan, sikerült. Na, tehát itt vagyunk fönt a legmagasabban motorozható, nem kell még egyszer elmondanom. Itt vagyunk fönt a Khardunglán, bemutatom nektek, hogy néz ki az itteni környezet. Ugye itt van az a pont, ahova mindenki jön fotózkodni. Mi pofátlan módon beálltunk ide a motorokkal. Egyébként igazából az ott fönt a legmagasabb pont. Katonai ellenőrző pontok. Nem is tudom, hogy mit mondjak. Nagy küzdés volt. Rengeteg küzdéssel járt, amire végre ideértünk. De most, hogy visszagondolok erre az elmúlt 16-17 napra, nagyon sok minden volt benne, aminek az lett a vége, hogy itt vagyunk. Ja, meg akarom nektek mutatni, hogy a Maggi leves, amit írtam a posztba, és hogy a Maggi kockából, vagy a Maggi zacskos levesből származik, azt így írják. Maggie. Hello. Ladakh.
Rescue Center, Oxygen Café. Ellenőrizd az oxigén szintedet, ellenőrizd le a vérnyomásodat, itt tudsz ilyen alapvető gyógyszereket kapni a további utazásodhoz, oxigént tudsz kapni, elsősegélyt tudsz kapni, úgyhogy itt fölkészültek mindenre. De hát az igazság, hogy ugye mi folyamatosan jöttünk ide föl, és valójában nem érzek semmit. Már olyan értelemben, hogy ilyen fizikailag. Mondjuk az ujjaimnak, vagy a tenyerem, az bizsereg, zsibbad, de ezen kívül nem érzek semmilyen más, nem érzek szédülést, semmi furcsa érzésem nincsen. Bár lehet, hogy kevés az oxigén. Most, hogy itt sétálgatok föl alá, most így érzem, hogy érzem kicsit a fejemet, meg ahogy itt sétálgatok, levegőt kell venni, az egy kicsit nehézkes. Tehát lehet, hogy azért van abban valami, hogy kevés az oxigén. Na hát, itt van az a pont, ami tulajdonképpen a túránknak a csúcspontja. Nem azt mondom, hogy nem lesznek ennél nagyobb élmények, de hogy tulajdonképpen ez volt számomra az egyik fontos cél, hogy itt legyünk. Na, egy kicsit kipihenjük a fölfelé útnak a fáradalmait, megmelegszünk. Itt vagyunk egy ilyen kis kávézóban. Toljuk a teát, Gami morzsolgatja a lefagyott kezeit, és rövidesen indulunk lefelé, mert most már az az igazság, hogy halálosan sok időt töltöttünk itt fönt. Na, lejöttünk a Kardungláról. Gyönyörű jó idő lett, süt a nap, le is vetköztünk az esőruhából. Már túl vagyunk az ellenőrzésen. Ott van egy ilyen ellenőrzőpont. Le kellett adni a papírokat. Iktattak minket. És ott megálltunk itt egy ilyen kis kajádában, ahol a Gabi, meg az Ispán, meg én is egg meggit eszünk, ami azt jelenti, hogy zacskós meggi szmekleves ráütve egy tojással. Elég jól néz ki. Csípős? Nem csípős. És ott a Buddha feje. És a mai szállásunk az itt van, szép zöld környezetben, hihetetlen, hogy annyira nagy az ellentét.
Fönn havas hegycsúcsok, középen csak a kopár sziklák, itt meg a zöld. Itt pedig ebbe a szállás helyen vagyunk. Nagyon szép kis Guest House. Na most eldugni mindent, meg vagytok örökítve. Minden, hogy eldugni minden. Az mit jelent? A pálinkát. Előlet kell eldugni. A gyerekek, akkor most bemutatjuk, hogy hogyan kell igazán indiai módra kajálni. Először is ülj le a földre, és utána falatozz kézzel mindenfélét, amit ide készítettek nekünk. Nagyon jó pofa. Ispán, élvezed a földön ülős, kézzel levős kajálást? Figyelj, mielőtt nem jöttél be, én azt mondtam, nekem szerencsém van, mert a jobbámat ki tudtam nyújtani, de szerintem, hogyha nem tudtam volna ezt megoldani, akkor én képtelen lennék. Na, úgyhogy Gabi azt mondta, hogy üljek el törökülésben. így falatozgatunk itt. Szeretném nektek bemutatni a szobámat, ahol alszok. Ez egy viszonylag jó minőségű, jól kinéző, szerintem nem olyan rég épített vendégház. Itt a szoba, francia ágy, éjjeli szekrényel, nincsen vele semmi probléma, viszonylag modern ágy, kellemes, kényelmes, nem is olyan kemény, tehát lehet majd benne aludni. Szekrény, ami mondjuk elég nehezen nyílik, függöny, erkéllyel, gyönyörű kilátással. A szobában nincsen különösebb gond, de a vizes blokkot, ha megnézitek, ti sem fogjátok érteni, hogy miről van itt szó. Ez az zuhanyzó. Ugye itt folyik a víz a zuhanyzóból. De nem csak a zuhanyzóból, hanem a zuhanyzóhoz fölvezető fal csőből mindenhonnét. És amikor zuhanyzol, akkor ez az egész folyik ide le a padlóra. És az még hagyján nem csak a padlóra, hanem a WC-re is. Tehát ez az egész itt csuron víz. Az ülőke, a WC előtti rész, és ha jól megnézitek, sehol nincs lefolyó. Tehát itt fürdesz, és nincs lefolyó. Most lefolyót én egy helyen találtam, itt a csap mögötti részen, mint hogyha oda folyna le a víz. Ide az ember be akar jönni éjszaka WC-re, akkor mindenképpen neoprén buvárruha. Egyszerűen ez a nem is tudom, hogy fogalmazzak meg, ez az igénytelenség, ez, hogy nem gondolkodnak ezek az emberek, hogy lehetne jobban megcsinálni valamit, mert egyébként rengeteg helyen találkozunk ilyennel. Tehát ez egy általános indiai fürdőszoba. Egyébként mindenhol van egy ilyen vödör, meg egy olyan kancsó. Most itt például hiányzik, de szokott lenni egy ilyen kis sámli, amire ráülnek, és akkor abból a vödörből locsolgatják magukra a vizet. De az, hogy ez itt szanaszét folyik, csuron víz lesz a slozi. Tehát most gondold el, hogyha rád jön az indiai kajától a hasmas, és leszeretnél ide ülni. Hát, atya úristen! Ez a víz, ez hogy fog innét eltűnni? Tehát mi? Nem értem. És nézzétek meg, ez a padlószőnyeg. Eleve, hogy van elvezetve itt a falak mellett, tehát hogy van kivágva? Szarul. És akkor, hát itt nem volt elég az anyag. Akkor rakjunk ide ilyen maradék plecsniket. Vagy például a függöny. Tehát itt van egy bazi nagy ablak, és ennyi a függöny. Tehát nem tudod behúzni teljesen. Tehát most ha ne talált egy házaspár veszi ki ezt, vagy egy pár veszi ezt ki, akkor itt ingyen mozi van. Ha érdekel a történet folytatása, akkor iratkozz fel a csatornára. Feliratkozás után kattints a kis harangikonra. Így automatikusan értesítést kapsz, ha felkerül egy új videó.